Öveket becsatolni. Hát, hogy ne legyen tanulmányi kirándulás. Csak nem mi! Hogyha nem tudsz mindent, amit tudnod kéne rég, elviszlek egy nagy-nagy útra. Gyere be, fél! Nincs még itt a vég! Kalandvár ezernyi, nincs itt határ, és majd ámulsz, mert még ilyet soha nem láttál. Gyere, várunk rád is, menjünk már is! Kék lesz a tenger mélye, meglátod végre, vár a szivárvány kékje. Ki ne hagyd azért se! Szálljunk a légbe! A légbe, ó! Mert hogyha nem tudsz mindent meg, mit már tudnod kéne rég. Hidd el, annyi már elég, ha velem felszállsz, mint a 200 000 rejtély. Ha érdekel, hogy a világ milyen, mégis ne félj! A varázslatos iskolabusz. A földön kívül. Írta Libby Hinson és George Arthur Bloom. Dorothy kapitánynak a híd, első fokozatú vészhelyzet. Hallgatom, Mr. Plötty. Egy aszteroida hamarosan ütközik a Földdel. A becsapódás helye? Egyesült Államok, Walkerville általános iskola. Számítottam rá. Kapcsolja be a vészjelzőt, és azonnal riassza Miss Mici tanárnőt. A Miss Mici! Ma van a napja. Tudom. Hol is van? Ez az. Megvan. Mi az ördögöt csinálsz itt ilyenkor? Nagyon fontos dolgom van, mami. Hajnali 4-kor, édesem. Nem fogsz tudni elmenni az iskolába. Mami, nem is tudom, hogy mondjam, de lehet, hogy már nincs is iskolám. Tudomásunk szerint a bolygók a saját pályájukon keringenek a nap körül. Ezek az orbitális pályák mutatják, hogy merre halad a bolygó. Minden tárgy, mely az űrben kering, a saját pályáján halad. Rendkívüli körülmények között azonban két repülő objektum keresztezheti egymás pályáját, és összeütközhet. Miss Mici, nem történt semmi baja? Ahogy mondani szoktam, nincs is jobb napkezdés annál, mint egy nagy ütközés. Mi történt? Miért ül a földön, Miss Mici? Megsérült valaki? Hú, ezek mind tudományos, fantasztikus filmek. Ez a kedvencem. Amikor a föld bolygóval ütközik, időszerű. Hol voltál, Dorothien? Nélkület kellett elkezdenünk a naprendszerjátékot. Persze, nem vagy épp egy hajnalcsillag. Fejezzük be a játékot, megsülök ebben a bolygóban. Most nincs idő játékra. Azonnal ki kell üríteni az egész épületet. Miért? Mi a gond, Dorothy? Egy aszteroida száguld a föld felé, és be fog csapódni. Egy aszteroida! Egy olyan hatalmas kődarab, amilyet Arnold unokanővére akart hazahozni az űrből. Pontosan, Ralphie. Csak az én aszteroidám sokkal nagyobb, és a számításaim szerint az valamikor az elkövetkezendő 24 órában fog becsapódni, pont az iskolánkba, és le fogja azt rombolni. Mindent feltérképeztem. Először a teleszkópommal láttam meg az aszteroidát, ott, ahol most Lizzie volt, aztán meg itt. Egyre közelebb jön a Földhöz, megnéztem este 11-kor. Aztán éjfélkor is, majd összekötöttem a pontokat, hogy lássam a pályáját. Ez a vonal mutatja, hogy hol fog becsapódnia, ha a pályán marad. Pont a mi iskolánkba, és bum! Na de, Dorothien, a Föld is mozog. Mi is mozgunk a saját pályánkon. Látom, átgondoltátok a házi feladatot. Tudom, hogy mi is mozgunk, Phoebe. És a Földet odarajzoltam, ahol akkor lesz, amikor az aszteroida keresztezi a pályáját. Csak nem képzeled, hogy ezt elhisszük. A hírekben nem mondtak be róla semmit. Az újságok sem írták. Gyerekek, hívjuk fel a NASA-t. Az űrkutatók tudják, mi történik az űrben. Ön a NASA közönségvonalát hívta. Jelenleg egyetlen tudósunk sem kapcsolható. Maradjon vonalban, míg a hívás sorrendjében kapcsoljuk ügyintézőnket. Köszönjük, hogy felhívta a Nemzeti Légügyi és űrkutatási Szervezetet. Ez jellemző. Hol vannak a tudósok, ha szükség van rájuk? Hetekig is várhatjuk a kapcsolást. Honnan tudhatnánk meg, hogy Dorothynak igaza van? Talán várjunk ölbetett kézzel, amíg bekövetkezik a nagy boom, akkor pedig meg lesz a bizonyíték. Eszembe jut Hajdani asztronómia tanárom, aki mindig azt mondta,
Csillag, ha gyúl, csillag, ha hull, mindig van rá mód, hogy megtud, mi hogy alakul. Beszállás? Libasorban, gyerekek. Lőjünk ki, Lizzy! Az osztálynaplónak 24. tanulmányi kirándulás. Üdvözöllek benneteket a varázslatos űrbusz fedélzetén. Olyan helyre megyünk, melyről még álmodni is csak kevesek álmodnak. Veszélyes, ám halaszthatatlan küldetésre indulunk. A cél felkutatni a Dorothy által felfedezett titokzatos űrobjektumot. Követni pályáján, és ha szükséges, megakadályozni az iskolánkba való becsapódását. Egy kérdés a lusta oldalról, Miss Mici. Miért nem azt csináljuk, hogy megkeressük, és végzünk vele azonnal? Azt csináljuk. Lizzy kapitány, kezdjük a keresést. Ahhoz már késő, hogy hazamenjünk. Már késő. Nézzétek, mi jön errefelé. Egy baseball labda, amit a tegnapi szünetben lőttem ki, még most sem állt meg. Ez jó volt, Ralphie? Nagyon tévedsz, Ralphie, ez egy hullócsillag. Nem is, ez egy zuhanócsillag. Mindegy mi az, úgyis elég. Jelen esetben nem csillag volt, csak egy apró, száguldó kődarab. Mind elég, mielőtt elérné a föld légkörét. Lehet, hogy ez volt Dorothy aszteroidája. Tényleg, akkor már mehetünk is haza. Nem akarlak elkeseríteni, Arnold, de az általam felfedezett aszteroida ennél sokkal nagyobb. A megfigyelésem szerint az én aszteroidám a Szaturnusz irányából érkezik. Ide kell mennünk. Kapitány, iránymódosítás 093 481-es koordináták, 555-ös szektor, sebességet duplázz! Más szavakkal, Lizzy, irány a Szaturnusz, de nagyon gyorsan! Kisa, a NASA-tól semmi hír? Még nem kapcsoltak, Miss Mitzi. Csak ezt ne! Letérünk a röppályánkról. Pályakorrekció, Lizzy kapitány! Mi történt, Dorothy? Nos, ha a kalkulációim helyesek, keresztezni fogjuk a hold pályáját. És ez azt jelenti, amire gondolok? Ez azt jelenti, hogy összeütközünk. Nem, hogy holdjárók nem leszünk, de egyáltalán nem leszünk. Jaj, azt hiszem, én beteg leszek. Holdporrá porladunk. A Szaturnusz pályájára álltunk rá. Mi térített le bennünket? Végünk van, a hold sokkal nagyobb, mint mi vagyunk, nincs semmi esélyünk. Pont erről van szó, Arnold. Mivel a hold sokkal nagyobb tömegű, mint mi vagyunk, magához vonz bennünket a tömege. Meg kell változtatnunk a pályánkat. Jó nyomon jársz, Phoebe. Javaslok egy orbitális inzerciós Egy tüzet. orbitális mit? Padlógázt, és tűzzünk innen! Felkészülni! 5, 4, 3, 2, 1. Tűz! Forró helyzet volt. Képzelődöm, vagy tényleg a hold körül keringünk? Nem képzelődsz, parkolópályára tértünk rá. Mindörökre itt maradunk a hold körül, Miss Mitzi. Na és mi van akkor, ha Dorothy aszteroidája itt van valahol a közelben? Ha ugyan létezik az az aszteroida. Holdpálya elhagyására felkészülni. Feltérképeztem az új helyzetet, Miss Mitzi. Itt van a föld, és itt van a hold. Azt hiszem, az aszteroida itt van. Én pedig azt hiszem, Dorothy, hogy az aszteroida itt van. Ó, egy pillanat! A méretéből ítélve ez egy üstökös. Nem hiszem, hogy amit a teleszkópomon láttam, üstökös lett volna. Üstökösök, meteoritok, aszteroidák, honnan van ennyi repülő tárgy az űrben? Mind űrszemét, Tim. Ezek a repülő objektumok, kődarabkák a bolygók kialakulása után maradtak. A régi iskolámban is mindig volt repülőszemét. Na lássuk csak, ha ez az üstökös valóban erre halad a föld felé... Jaj, mi van, ha tényleg ezt az üstököst láttam? Jaj,
Teljesen elbizonytalanodtam. Egy valami biztos, ha ez az, ami a sulink felé tart, nagy rumli lesz a tornateremben. A NASA még mindig nem vette fel Miss Mici. Csak az időt vesztegetjük. Ha ez az, amit Dorothy látott, akkor azt mondom, zúzzuk szét apró darabokra. Ne viccelj, ez az üstökös sokkal inkább hasonlít egy mogyorós jégkrémbombához, mint kődarabhoz. Nem csoda, mert az üstökös magja jég és kődarabokból áll. Annál jobb, akkor nem szétzúzni kell, hanem elolvasztani. Elolvasztani? Innen? Hogyan? A nap segítségével, a nagy égi olvasztókemencével. Meg a reflektort kinyitni, Lizzie. Oh! Bocsánat, Miss Mici a parancsnok. Nem, Vanda, nagyon is helyesen mondtad. Lizzie, aktivizáld a meg a reflektort. Várjatok! Még mindig nem tudom biztosan, hogy ez-e az. Nem várhatunk tovább. Mindjárt lőtávon kívül lesz. Forgasd napirányba a reflektort, Lizzie kapitány. Olvadás elkezdődött. Nézzétek, gőz és kődarabkák szállnak ki. Megsemmisül. Igen! Reflektort bevonni! Áruld el, Vanda, milyen érzés volt megmenteni az általános iskolánkat a biztos pusztulástól? Sajnálom, űrszondázást nem vállalok. Jól mondtad, Vanda. Magam sem mondhattam volna jobban. Mehetünk haza, küldetés teljesítve. Várd ki a végét! Legfrissebb számításaim szerint nem a megfelelő űrobjektumot semmisítettük meg. Az, amelyik az iskolánk felé szágult, még mindig itt van valahol. Hogy nem a megfelelő objektumot semmisítettük meg? Amikor a hold pályájára tértünk, egy darabig körülötte keringtünk. Azt hittem, itt vagyunk, de a valóságban itt voltunk. Ahhoz, hogy megtaláljuk a keresett aszteroidát, errefelé kell mennünk. Kapitány, iránymódosítása 0,0-ra. 399-es szektor 300 000-es kiindulópont. Orbitális inverzió indul. Rajta, Lizzie! Itt van! Ez az! Hű, mekkora nagy űrszikla! Dorothien, biztos, hogy ez már az? Egész biztos. Féltem, hogy ezt mondod. Most már megvan, de hogy fogjuk ezt megsemmisíteni? Mi történt veletek, gyerekek? Azért jöttünk, hogy teljesítsünk egy küldetést. Nem most kellene megijedni, teljesítenünk kell a küldetést. Dorothynak igaza van, ha az üstököst el tudtuk olvasztani, miért ne tudnánk egy aszteroidát is? Kapitány! Meg a reflektort kibocsátani! Reflektort a nap felé fordítani! Olvasztást megkezdeni! Csak képzelődön, vagy ez az aszteroida nem akar megolvadni? Ez nem olvad meg! Úgy látszik, mintha valami fémből volna, talán azért. Fémből és kőből, hogy precíz legyek. Ha nem lehet megolvasztani, akkor mit csináljunk? Te mit szólsz ehhez, Dorothy? Mit csináljunk most? Hát, azt hiszem, tudom! Kövesd az aszteroidát! Biztosan van valami jó módszer, amivel el lehet pusztítani. Van valakinek egy jó B-terve? Senkinek nincs semmiféle B-terve, Tim. Mert ha jó a terv, akkor az természetesen A-terv. Ne adjátok föl, ahogy Cook kapitány mondával, a sikeres úthoz számtalan ösvényen lehet eljutni. Már tudom is. Az aszteroida azon a pályán halad, melynek a végén az iskolánk van. Nem kell megsemmisítenünk az aszteroidát, csak le kell térítenünk a röppályájáról. És azt így kell csinálni? Carlos! Nem! Az űrgondolánk mágneses óriás delejezője egyszerűen magához szippantja az aszteroidát, úgy, ahogy ezt a kis fémdarabot. Ennyi, egy kis zsenialitás. Hát, úgy látszik, neked elment a maradék eszed, Carlos. Ráfi! Az egyetlen, aki erre képes, az én vagyok. Állj meg!
Állj meg! Nem mehetsz ki egyedül, Carlos. Túl veszélyes volna. Velem jössz? Hát inkább arra gondoltam, hogy majd Dorothy Ann, mert ez az egész az ő ötlete volt. Jól van, szívesen megyek. Még mit nem, Dorothy? Itt van rád szükség. Te vagy a szakértőnk. Hát akkor megyek én. Réges-régi vágyam, hogy személyesen találkozzam egy aszteroidával. Csúszodébb, Carlos, én vezetek. űrgondola kibocsátásához készülj! űrgondola kibocsátásra kész. Start! Ez a legjelentősebb dolog, amit valaha is csináltam, Miss Mitzi. És az sem utolsó dolog, hogy ilyen jól mulatunk. Óriás delejezőt felkészíteni. Óriás delejező bevetésre kész. És most kapcsoljunk rükvercbe. Ez meg sem mozdul. Kigyulladt az energiavészjelző. Meg sem mozdul. Túl nagy és túl nehéz. Már csak ez hiányzott. Beszorultunk. Beszorultak! Baj van, nagyon-nagyon nagy baj van. Az űrgondola nem tudja eltéríteni az aszteroidát, mert az túl nagy és túl nehéz ennek a kis gyenge űrgondolának. Mi lenne, ha nagyobbá változnánk, mint az aszteroida? A tömegvonzásunk hatására az aszteroidát magunk körüli pályára vonzanánk, ahogy mi is kerintünk a hold körül. Borzasztó. Aztán persze addig dajkálhatnánk az aszteroida bébit, amíg meg nem halunk. Meg kell szabadulnunk tőle. Megszabadulni? Ahogy mondom, megnagyobbodunk, magunk köré vonzuk az aszteroidát, aztán összezsugorodunk, megszűnik a tömegvonzásunk, és elküldjük az aszteroidát, hogy zuhanjon bele a napba, és semmisüljön meg. És mi lesz Carlosszal, meg Miss Mitzivel? Semmi. Lehet, hogy az űrgondolát nem tudjuk kiszabadítani, de saját magunkat nagyon is könnyen. Hogyan? E-J-A. Extra jármű aktivitás. Dorothy Miss Mitzinek. Kidolgoztam a tervet. Remélem jobban beválik, mint Carlos terve. Számítunk rád, Lizike. A Föld nagy sebességgel közeledik. Olyan nagyra és súlyosra kell növelned a buszt, amekkorára csak tudod. Legalább olyan nagyra, mint a hold. Oh. Gyerünk, csináld! Nagyobbra! Nagyobbra! Még nagyobbra! Még! Ez az! Így már jó! Jövünk, Carlos! Megmenekültünk, Miss Mitzi. Az űrbusz gravitációs ereje magához vonz bennünket. Ügyes volt, gyerekek. Katapultáláshoz készülj, Carlos. Aj, vigyázzunk! Nyugi, Ralphie. Csak úgy látszik, mintha be akarna csapódni a buszba, pedig csak keringeni fog körülöttünk egy tojás alakú pályán. De ha mégsem, akkor rántotta lesz belőlünk. Már közel vagyunk, Miss Mitzi. Biztos, hogy sikerülni fog. Javaslok egy orbitális inzerciós tüzet. Woohoo! Ajtót kinyitni! Ajtót nyitom. Itt vannak. Megcsináltuk! A mindenit. Kis hián űrszemét lett belőlünk. Most már csak az a dolgunk, hogy visszazsugorodjunk a kellő pillanatban, és elküldjük ezt a lerázhatatlan aszteroidát egy kicsit napozni. Hát van ennél izgalmasabb, kedveskéim. Lizzie kapitány, készülj fel a normál méretre zsugorodáshoz, és szüntesd meg az aszteroidára gyakorolt tömegvonzásunkat. Ugye meg tudod csinálni, Lizzie? Csak a jó gombot kell megnyomnod. De ha nem azt nyomod meg, mindnyájan benne leszünk a zűrben. Igen, 10 másodperc van hátra. Visszaszámlálás. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Kaphatunk erre egy extra matek jelest?
4, 3, 2, 1. És most! Ez az! Elszabadult az aszteroida! Egyenesen a nap felé száll! Hé, ez a NASA! Azt mondja, kapcsolják a hívást. Mondd meg nekik, hogy már nem érdekes, vigyáztunk rájuk is, és kösz, hogy kapcsoltak. Igen, tényleg. Azt is mondd meg, hogy megtaláltuk az aszteroidát, követtük és kivontuk a forgalomból. Sikerült! Sikerült! Szép munka volt. Akkor hát nem kell többé aggódnunk emiatt az aszteroida miatt. Nagy voltál? Te is nagy voltál, Lizzie kapitány. Kezdődik a retúrtúra. Indulás haza. Itt folyton tűzijáték van. Gyere gyorsan, Even. Nézd, hogy milyen szép meteoreső hullik. Ilyen szépet még sosem láttam. Ó, milyen kár, hogy Dorothy pont most van tanulmányi kiránduláson, de boldog volna a nővéred, ha láthatná. Landolunk, Lizzie! Jó öreg iskola! Hála Dorothynak, ebben az évben nem fog lerombolni egy aszteroida sem. De ha valamelyik mégis próbálkozna, tudjuk, hogy lássuk el a baját egy ilyen aszteroidának. Tudjuk, mi a pálya? Egy másik pálya? Carlos! Nem volt rossz, Carlos. Halló, varázslatos iskolabusz? Varázslatos iskolabusz? Varázslatos iskolabusz? Varázslatos iskolabusz? Varázslatos iskolabusz? Varázslatos iskolabusz? A varázslatos iskolabusz? Lehet még jelentkezni? Hangosíts ki, Lizzie! Halló? Varázslatos iskolabusz? Pontosan, a producer vagyok. Kérdéseid vannak? Láttam a filmjüket az aszteroidákról, és szeretném tudni, hogy tényleg lerombolhatja egy aszteroida az iskolámat. Meteoritok csapódtak már be a földbe hajdanán, okoztak is elég gondot. A tudósok szerint például emiatt pusztultak ki a dinoszauruszok. De ilyesmi csak igen ritkán történik meg. Hát, mondjuk jó. Hát köszönöm. Varázslatos iskolabusz. Jó napot! Van egy kérdésem az üstökösről. Tényleg el lehet olvasztani? Hát persze, minden üstökös elolvad, ha túl közel kerül a naphoz. De ha innen a földről akarnád elolvasztani, elég nagy tükör kellene hozzá. Kösz, hogy hívtál. Varázslatos iskolabusz. A NASA-tól keresem, uram. Úgy tudom, beszélni akart velünk. Nos, úgy értem pillanatnyilag, szóval igen, vagyis nem. A gyerekek a show műsorban, ők keresték önöket. Értem. Egyébként néztük a showyukat. Tetszett. Valóban? A jövőre nézve elmondom, hogy nem minden aszteroida van fémből. Hát, ezt mi is tudjuk, de van olyan is, amelyik vasból és nikkelből van, és azok mágnesesek, igaz? Abszolút. De van, amelyik csak kőből van, és azokat nem vonzza a mágnes. Így már világos? Igenis, hölgyem. Még valamit. Az aszteroida hetek alatt sem érné el a napot, nemhogy pár másodperc alatt. Hát, fel kellett gyorsítanunk. Még fél óra adásidőnk sincs, nem tehettünk mást. Végül is megértem, és elnézést a gyerekektől, hogy megvárakoztattuk őket. De ott az űrközpontban mindig úgy összetorlódik minden, ha érti, mire gondolok. Magyar hangok: Zsuzs Kati, Simonyi Balázs, Bálint Sugárka, Sesták Szabolcs, Simonyi Piroska, Molnár Levente, Hamvas Dániel, Mícs Ildikó, Molnár Ilona, Holnándor, Bodrogi Attila, Szokol Péter, Németh Kriszta. Magyar szöveg: Miklós Lívia, hangmérnök Mezger Zoltán, gyártásvezető Lajdai Erzsébet, szinkronrendező Mihályfalvi Mihály, szerkesztő Szádvári Szabó Zoltán. A szinkront a Minimax megbízásából a Filmhatár Kft. Készítette.